hol nem volt esti mese kicsiknek és nagyoknak. Szerkeszti Gyéresi Júlia és Szekrényi Katalin. A két farkú róka, Fecske László meséje. A rókákról köztudott, hogy ravasz állatok, két róka viszont kétszer olyan ravasz, mint egy. Kunkor és Bunda voltak Homorúvidék legravaszabb rókái. Kunkor egy véznatestű, mindig éhes róka volt. Bunda ellentétben a társával jó húsban volt, s akkora bundát hordott, hogy abban a kölykeit is elrejthette volna, ha lettek volna kölykei. Épp ezt a lehetőséget használta ki a két cimbora. Amikor ugyanis vadászni indultak, Kunkor egész egyszerűen csak bemászott Bunda bundájába, behúzta a fejét, a lábait elrejtette, s csak a farkával nem tudott mit kezdeni. Ez az apróság azonban nem zavarta a két rókát. Mindig így, ezzel a trükkel indultak útnak. Ahogy elhaladtak a tyúkolak mellett, s az emberek észrevették őket, akarom mondani őt, hiszen Kunkornak csak a farkát látták, a szemükkel végig követték a sunyi ravazdit, s általában hangosan kiabáltak rá, hogy tűnjön el a tyúkolak közeléből. Egy megfelelő pillanatban Kunkor pedig kicsusszant a vastag bundából, s amíg az emberek az egyre távolabb sétáló bundával foglalkoztak, addig a vézna róka már el is csente a tojásokat a tyúkolból. Mire az ilyet tyúkok magukhoz tértek, s hangosan kotkodácsolni kezdtek, addigra a két ravazdi már árkon-bokron túljárt. Furcsálták is az emberek mindig, hogy az egyik pillanatban még két farka van a rókának, a másik pillanatban már csak egy. Volt, hogy egy zsákmányszerző körút alkalmával a két ravazdit észrevette egy kisfiú, aki megkérdezte az édesapját. Miért van annak a rókának két farka? Az apuka nem tudta megválaszolni a fogós kérdést. Mélyen elgondolkodott a talányon, de mire felócsudott, a két farok helyett már csak egyet látott. Kunkor ismét kicsusszant, s újabb tojásokat tüntetett el. Ez így ment napról napra, hónapról hónapra, évről évre. Elterjedt a környéken, hogy létezik egy különleges róka, amelyiknek hol két farka van, hol pedig egy. Néhányan az állatot csodarókának nevezték. Voltak azonban olyanok is, akik egyszerű csalásra gondoltak. Már évek óta így folyt a dolog, s az emberek kezdték megelégelni, hogy a tyúktól vagy csodaróka minduntalan megfosztja őket az apró jószágoktól. A gyanakvó gazdák mindig lesben álltak, s több irányból próbálták bekeríteni Bundát és Kunkort. A rókák épp hogy el tudtak osonni. Ez így nem lesz jó, egykomám, mondta Bunda lihegve, miután egy ilyen esetet követően megbújtak egy bokorban. Az emberek gyanakodnak, mivel okos lények, azt hiszem rá fognak jönni a turpisságunkra. Értem. És mit javasolsz? Mit tegyünk? Új fortét eszeljünk ki netán? Elvégre mi is ravaszak vagyunk, felelte Kunkor. A javaslatom a következő. Vágjuk le a farkadat. Teljes egészében meg tudsz bújni a bundámban, csak a farkad látszik ki belőle. Ez szúrt szemet az embereknek is. Kunkor úgy megrémült a kijelentéstől, hogy majd hanyat esett. Még mit nem? Ezt a szép kunkori farkat még az édesapámtól örököltem. Szabadulj meg te a tiédtől. Nem mindegy, hogy az enyém vagy a tiéd. A megoldás az én fejemből pattant ki, ezért neked kell levágnod, folytatta Bunda a beszélgetést, amely már-már átcsapott veszekedésbe. Bunda már elő is készítette az ollót, hogy megnyírbálja vele Kunkort, s addig kardoskodtak, fickándoztak, mire azon kapták magukat, hogy véletlenül mindkettőjük farkát levágták. És nem csak, hogy levágták, hanem darabjaira is szabdalták. Most nézd meg, mit tettél, ocsúdott fel Bunda. Oda a büszkeségem. Még hogy neked? Ilyen vörös bundát, mint az enyém megkurtítani, belerondítani, szégyeld magad. Amint így perlekedtek, egy oda tévedt gizda testű róka nagyot nevetett rajtuk. Figyellek benneteket azóta, amióta összebarátkoztatok. Tudom azt is, hogy együtt jártok zsákmányt szerezni.
Ti vagytok a kétfarkú róka, ahogy a falu emleget benneteket, mondta nevetve. De úgy látom, hogy stílust váltottatok. Fark nélkül nevetségesek vagytok. Kunkor és Bunda ezt nem hagyta szó nélkül. Ráugrottak az idegen rókára, és pillanatok alatt megszabadították őt is a gyönyörű farkától, amelyet aztán fel is használtak a vadászat alkalmával az elvesztett farkaik pótlására. Immár egy farok lett a 2 helyett, s emellett elterjedt a hír egy farkatlan rókáról, akivel a 2 ravaszdi jól elbánt. Azóta homorú vidéken szányra kapott a pletyka, hogy a környéken csupa különleges rókát lehet látni. Hol 2 farka van az egyiknek, hol egy sem, hol pedig 4 láb helyett 8 mancs kandikál ki a bunda közül, néha pedig 2 feje is van szegény párának. Hogyan lehetséges ez? Volt egy kicsi kakasom, elvitte a róka, jércém is a tavaszon, elvitte a róka, volt egy ludam jó tojó, elvitte a róka, récém tóban toccsogó, elvitte a róka, gácsérom és gúnárom, elvitte a róka, semmim sincsen tirrárom. vigyel a róka. Volt egy kicsi kakasom, Elvitte a róka, jércém is a tavaszon, elvitte a róka, volt egy ludam jó tojó, elvitte a róka, récén tóban tocsogó, elvitte a róka, gácsérom és gunárom, elvitte a róka, semmim sincsen tirárom. vigyel a róka. A jóságos gyertyaöntő, Fecske László meséje. Élt egyszer egy öreg mester, Kenese bácsi, aki gyertyaöntőként dolgozott kicsiny műhelyében, egy Tompa Kő nevű faluban. A mestert igen nagy tisztelet övezte, mert az a hír járta róla, hogy még legény korában 3 királyságba is ő készítette az uralkodók gyertyáit. A szolgák szinte hetente szállították a műhelyéből az elkészült portékát. Egy alkalommal a falu cipésze, Csizma Mihály meg is kérdezte tőle, hogy ha annyira meg vannak elégedve a munkájával az uralkodók, miért nem költözik be valamelyik uradalomba? Miért költözött ehelyett inkább egy alig 100 fős faluba? Én, fiam, az egyszerű nép között jobban érzem magam, mint a rideg várfalak között, hangzott a felelet. Kenese bácsinak idős korára már csak elvétve volt munkája, de ha jöttek hozzá a megrendelők, hanem ő egyfolytában öntötte a gyertyáit. Olykor még meg is faragta őket. Volt a műhelyében körte, alma és szőlő alakú gyertya is, de emellett előszeretettel faragott ki tündér és manó alakzatokat. Olyan sok gyertya halmozódott fel az évek alatt a műhelyében, hogy a mester már alig fért el tőlük. Ha pedig egy szegényebb ember jött vásárolni, annak általában ingyen odaadta a portékát. Egy nap a pékfia lépett be a műhelybe. Illedelmesen köszönt, s tátott szájjal bámulta a sokféle gyertyát a polcokon. Tetszik neked valamelyik? kérdezte Kenese bácsi. Igen, mindegyik, felelte a fiú, de én csak nézelődni jöttem. Nincs nekem pénzem ilyen szép alkotásokra. Nagyon érdekes a bácsi foglalkozása. Szeretem is, mondta a mester. A gyertyák csodálatos tárgyak. Mit tetszik szeretni bennük? Kíváncsiskodott a kisfiú. Nos, szeretem, ahogyan égnek. A gyertyák lángja békét és szeretetet sugároz. Emellett meleget is ad mindenkinek, aki közel áll hozzá. A fény az élet egyik fontos eleme. Reménykeltő és egyben csodálatos. Nem utolsó sorban pedig nyugalmat árasztó. A kisfiú nagy érdeklődéssel hallgatta Kenese bácsit, aki egy kutya alakú gyertyát nyújtott át neki ajándékba. A mester soha nem engedett el egy gyermeket sem a műhelyéből ajándék nélkül. A jó szíve miatt a falu valamennyi lakója szerette őt. Néhány hét múlva, egy fagyos téli estén
Kenese bácsi halk kopogása lett figyelmes. Az ajtóban Boldizsár, a pék állt, s szomorú tekintettel merett a gyertyaöntőre. Jó estét! Én csak egy sovány gyertyáért jöttem, ennyi pénzem van rá, mondta a férfi, s a tenyerében csupán néhány krajcár csillogott. A mester elmosolyodott, s egy jókora gyertyát nyomott a pék kezébe. De hiszen ez jóval többe kerülhet, mint amennyi pénzt én hoztam, ámuldozott Boldizsár. Ne törődj vele, megérdemled, mert remek ember vagy, mondta a mester. A fiadat tisztességre és becsületre nevelted. Ez sokáig ad nektek majd fényt és némi melegséget is. Épp az hiányzik most nekünk, sajnos már tüzelőre sincs pénzünk, a gyermekünk egy hete betegen fekszik a hideg lakásban, ez a gyertya talán ad majd némi meleget, mondta lehajtott fejjel Boldizsár. Nagyon köszönöm a jóságodat. A férfi már épp becsukta volna maga után az ajtót, amikor Kenese bácsi utána kiáltott. Várj, erről nem tudtam, fogd ezt a zsákot. A férfi kezébe egy nagy vászonzsákot nyomott, s a polcokról sorra pakolta bele a gyertyákat, kisebbet, nagyobbat, faragottat, amennyi csak belefért. Mire készül Kenese bácsi? Én ezt nem tudom kifizetni, hebegte Boldizsár. Emiatt ne aggódj, fiam, majd az Isten megfizeti, mondta a mester. Együtt indultak el a pékházába. A lakás valóban hideg volt. Az egyik polcon ott hevert a csonkig égett, egykor kutya alakot ábrázoló ajándék. Kenese bácsi vezényletével a család körbepakolta a ház valamennyi helyiségét gyertyákkal, s mindet meggyújtották. A kis lakban egyre melegebb és melegebb lett, a piciny lángok kellemes fénye pedig bevilágította az egész házat. A mester ezután elköszönt a családtól, s hazament újabb gyertyákat önteni, de minden nap elment meglátogatni a kisfiút, aki a meleg szobában néhány nap leforgása alatt teljesen meggyógyult. Amikor a mester ismét elment hozzájuk, a pék gyermeke boldogan ölelte körbe Kenese bácsi derekát, a gyertyaöntő Boldizsárra nézett, s csak ennyit mondott. Látod, fiam, Isten épp most fizeti meg a tartozást. Szeretettel, örömmel és boldogsággal. Ma este Julika mesélt nektek. Jó éjszakát, gyerekek!